ez... Miért nem megy? Hát mert az a kocsi eljött a pirosba. Ajha. Hát ez faszoló. Még jó, hogy bele nem ment. Mondom, miért áll meg? Az zöldünk van. Hát ez meg... Az gyönyörű volt az a manos. Lehet, hogy ős fényképezték. Itt nem hiszem, hogy van. It's done on a premise of what the current climate is, which includes the comments you made about Victoria. I'm not sure that we can pay that much. It's not the amount we pay in South Australia, but it may be a considerable more than what. Bassza velem. A biciklutom még basz meg. Szóljak neki, na végre. Na szó. Még rázza a fejt. Milyen szép. Ez zöld, meg miért az úton megy visszafele? Nem tudom. Hetente jönnek, egy hétre szól. Tehát akkor csak a mai nap, 22. Na hát ez mit csinál? Lőn. Hát ez nagyon jó. Yep. Yeah. It wasn't working the best. I went to saw a chemist. They always say, trust anything.